Sziasztok! Szeretettel üdvözlök mindenkit! Mint tudjátok, Reca vagyok, és ma Közép-Ázsiába szeretnélek benneteket elvinni, méghozzá a Pamir Highway-re, és hát egy kicsikét azon túl. Ez az előadás ez nagyon hosszú lesz, ezt komolyan mondom, nem viccelek, de aki a végsőkig kitart, az üdvözül, ugye Máté 24-13, ez valakinek mond valamit. Szóval tényleg üdvözöljetek, tartsatok ki. Jó, valami probléma van. Nem működik a technika. Gyújtó hányszakad? Jó, akkor majd talán kézivezérlésre átállunk. Az sem. Mégis csak működik, csak most már nagyon. Jó, első képen azt látjátok, hogy nagyjából hol helyezkedik el a Pamir Highway, amit ugye lehet látni, az az, hogy a Himalájától északnyugati irányban találjátok a Pamir hegységet, a Pamir Highway pedig ugye értelemszerűen a Pamir hegység vonulatán követve délről halad. Itt megpróbáltam nagyjából egére megrajzolni azt az útvonalat, amin haladtunk. Ez persze nem pontos útvonal, csak úgy nagyjából lehet azt lekövetni, hogy alulról kerültük a Fekete-tengert, amit ott a kép jobb szélén láttok. Bal szélén. Hát onnan jöttünk végig Törökországon keresztül. Fölmentünk Grúziából pedig átmentünk Oroszországból Kazahsztánba, és akkor Kazahsztánból indultunk Üzbegisztán, Tadzsikisztán és Kirgizisztánba. Ezt legyetek szívesek elolvasni, nem hiszem, hogy nekem nagyon kéne olvasnom ezeket. Az látható, hogy maga a Pamir hegység, ez egy meglehetősen magas hegység, nem véletlenül van a Himalája szomszédságában. Országokra bontva, és ugye itt a három ország, Üzbegisztán, Tadzsikisztán és Kirgizisztán lesznek azok. Ja, szia Géza! Szia Óni! Nem is láttam, hogy bejöttetek. Késtetek. Szóval Üzbegisztán, Tadzsikisztán és Kirgizisztán az a három ország, amit mondjuk úgy, hogy célországként nevezhetünk meg. Ebből egyébként Üzbegisztán kilóg egy kicsit, mert itt tulajdonképpen majdnem végig sivatagi körülmények között kellett, hogy menjünk. És hát ugye ez annyira nem volt érdekes, itt csak ültél a motoron egész nap, és bámultad a semmit jóformán. Viszont Üzbegisztán volt az ország, ahol három nagyon jelentős a Cheyenne úthoz köthető nagyvárost tudtunk megnézni. Ezek voltak ugye Kiva, Uvara és Samarkand, de majd ezekről később részletesebben is szeretnék egy-két szót mondani. Tadzsikisztánnak az az érdekessége, hogy meglehetősen magasan fekvő ország, szinte az egész területét hegyek fedik be. Mindössze 7%-a van 1000 méter alatt, tehát lényegében az országban bármire motorozol, mindig olyan 3000 és 3000 méter fölötti hegyvidékeken kell, hogy tartózkodjon, és ez nyilvánvalóan ugye kihatással van az ember szervezetére, tehát itt azért vannak már helyek, ahol oxigénhiányos a terület, vagy legalábbis nyilván kevesebb az oxigén, mint amit mi megszoktunk itt Magyarországon. Kirgizisztán, én azt gondolom, hogy a három ország közül a legszebb. Tehát, hogyha valaki erre a területre szeretne eljutni, és nincs arra módja, hogy megjárja mind a három országot, akkor azt gondolom, hogy ez az ország az, amit a leginkább érdemes meglátogatni. Itt némi történelmi áttekintés, illetve egy-két utalás arról, hogy jelen pillanatban is hogy néznek ezek az országok. Mind a három ország egyébként elég, hát hogy is mondjam, hadvilágon áll az emberi jogokkal.
Ugye poszt-szovjet térségről beszélünk, hát sajnos a szovjet éra az nagyon rágta a bélyegét ezekre az országokra, és a mai napig nem nagyon tudnak ebből szabadulni. Tehát azon kívül, hogy poszt-szovjet térség, még a kötöttséget az is jelenti, hogy úsztélő országokról beszélünk, tehát a társadalmi kötöttségek azok még erősebben jelentkeznek a vallás kapcsán is. Mind a három országra jellemző az, hogy nagyjából azonos időszakban szabadultak fel a szovjet birodalomtól, hiszen amikor széthullott 90-91 környékén, akkor tudtak ezek az országok is önállókká válni. Illetve még ami nagyon fontos, hogy ugye a történelmi sorainkban mind a három országnál látjátok a történelmi dolgaikat, hogy kik igázták el őket, jöttek-mentek a mindenféle nagyhatalmak, ami mind a három országnál azonos, az az, hogy az 1860-as években az oroszok, tehát az orosz birodalom, amikor elkezdett terjeszkedni déli irányba, akkor mind a három térséget, mind a három országot leigáztak. Szóljatok, hogy alapozhatok. Van egy kínai közmondás, hogy a leghosszabb út is az első lépéssel indul, vagy az első lépéssel kezdődik. Augusztus 1-én indultunk, ez egy nappal előtte készült ez a felvétel, amikor már összepakoltunk, én lementem a barátomhoz Szarvasra, és hát Szarvasra indultunk tulajdonképpen. Ez az előző délután készült ez a felvétel, amikor már fel voltunk pakolva, éppen csak arra vártunk, hogy aludjunk egyet, és akkor reggeltől akkor indultunk. Itt látjátok azt a útvonalat, amit mi tranzitútvonalnak neveztünk. A dolog érdekessége, hogy Szerbia után Bulgarisztánt írtam, ezt azért írtam, mert a törökök így hívják Bulgáriát, meg mint tudjátok Magyarországot Magyarisztánnak, pedig mindent is Isztánnak hívnak. Ez ilyen jó fejének tűnt, hogy ezt így nevezzem. És ami még érdekesség az az, hogy bár Dushanbe Tadzsikisztán fővárosa, de maga a Pamir Highway miatt azt gondoltuk, hogy nagyjából ez lesz az a pont, ameddig el kell nekünk jutni, hogy innen fogjuk azt az utat élvezni, ami miatt igazándiból elindultunk. Tehát az a tranzit úton, amit az előbb leírtam nektek, az ugye nagyjából Kazahsztánig tartott, és akkor azt mondtam, hogy Üzbegisztánban már mondjuk úgy, hogy az utunk első célját elértük, de mint az előbb mondtam, amiatt, hogy annyira sivatagos területen kellett menni, amiatt, hogy annyira sivatagos területen kellett haladnunk, hát igazándiból ez nagy élvezetet nem nyújtott. Útközben mindenféle dolog történt velünk. Az első olyan, mondjuk úgy, hogy meglepetés az volt, hogy a gyövezvalátomnak a sírje elrepett, aztán meg le akart törni, annyira rászkodott, hogy végül az autópályán meg kellett állni és meg kellett neki szerelni, mert nem akart, hogy eltörjön, nem kap már ilyen, ez végül is csak már nem kap hozzá ilyen sírdet, és inkább megpróbálta megjavítani útközben. Szokás szerint Törökországban gyorshajtáson értek bennünket, aki járt már arra, azt tudja, hogy ha motorral arra jársz, akkor szinte biztos, hogy bele fogsz jutni minimum egy gyorshajtásba, ha többen nem is. Minket mindezt egy helyen állítottak meg, tényleg elképesztő jó fejek voltak a rendőrök, semmiféle negatív dolog nem hagyta a szájukat, azon kívül persze, hogy fizetnünk kell. De annyira jó fejek voltak, hogy szelfiztek velünk, és megkínáltak bennünket költével. Hát a költének darabja nagyjából 40 euró volt. Nem ez volt a szándékunk, de így sikerült. Azt nem tudom, tudjátok-e, hogyha Törökországban elkaptak egy gyorshajtásért, akkor ott helyben nem kell fizetni. Írnak egy mondjuk egy jegyzőkönyvet, és akkor a határon azt fel kell mutatni. Ha nem mutatod föl, és nem vagy szerencsés, akkor egyébként a kilépésnél ezt
észreveszik a határőrök, tehát benne van a rendszerben, mert ugye amikor megállítanak, akkor fölírják a rendszámodat, nevedet, minden egyéb adatot, és ezeket elküldik a határa. Tehát jobb egyébként nem megpróbálni súlyogni. Régebben egyébként úgy nézett ki, hogy nagyjából 2 hét múlva érte a határa, ma már ez nagyon gyorsan működik. Szerintem most már kiépítették az online rendszert, tehát véletőleg valós időben, amikor megfognak, akkor már megy is a rendszerbe az összes határa, mindegyik határát kerülve, hogy jól be kéne szedni egy kis pénzt. A határon kell kifizetni? A határon fizetett ki, igen. Az a jó hír, hogy most már lehet kártyával is fizetni. Régebben csak készpénzzel lehetett, úgyhogy most már tudsz kártyával is fizetni. Egyik törökországi szállásunkban a fürdőszobába bementünk, kinyitottuk az ablakot, hogy kinézzünk, és beszéltük, hogy elég kilátástalan a helyzet. Haladtunk tovább, Grúzia, van itt néhány barátom, aki már megjárta Grúziát egyszer-kétszer, nekik ezt nagyon nem kell bemutatni, de tényleg azt kell mondanom, hogy az egyik legszebb ország ezek között tranzitországok közül Grúzia, bár Törökország is szerintem majdnem ugyanilyen mesés, csak ez sokkal nagyobb. Szintén Grúziában van a Kazbek 5054 méteres csúcsával, és van egy érdekesség, hogy a két közepén lent, ott ahol mutattam, az egy 2500 méteren lévő kolostor, az a Szent Háromság kolostor, gyönyörű szép, elképesztő, milyen szép az a kolostor. Haladtunk tovább, Grozny városát megközelítettük, ez mint tudjátok Dagesztán külvárosa, eléggé elhíresült város. Nem tudom a pontos évszámot, hogy mikor volt az, amikor Putyin megtámadta Groznyit és gyakorlatilag tankkal lövette szét a házakat. Egész pontosan nem emlékszem már arra, hogy mi történt, de ott a csecsenek föllázadtak valamiért a Putyinékkal szembe, és hát elég durván megtorolták ezt. Ahogy haladt Oroszországban, a tagországok között tényleges határok vannak. Tehát Dagesztánból kilépve a következő tagországban, aminek nem tudom a nevét, sajnos, elfelejtettem. Ott egy rendes határátkelő van, és hát amíg igazoltattak meg, be kellett mennünk ugye az útlevél ellenőrzésre, akkor megláttam, hogy van ez a nyilvántartásra Péterhez szükséges magasságmérő, mondtam, hogy eztek, hogy álljon oda, megkérdeztem a határőrt, hogy nem gond el, hogyha nyilvántartásra azt mondta, mondta, hogy semmi van, mert ők is intézik. Csak vicceltek, nyilván nem vettek bennünket nyilvántartásra. Ez pedig szintén még Oroszországban, hát hihetetlen, hogy milyen járművekkel találkoztunk. Ez egy talán Ladasztán arra? Nem is tudom, valami olyasmi. Elég állati jó fej volt a fickó egyébként, integetett. Majd most készül a videó ezekről az utakról, csak neki duráltam magam, aztán úgy voltam, hogy megcsinálom, mert ugye ez már most a 4. ilyen előadás, amit tartunk ezzel a úttal kapcsolatban, és hát mindig azért, hogy nagyon nehéz számotokra elképzelni azt a képi részét annak a dolognak, hogy amikor mész végig egy országon, akkor mit látsz, meg milyen is valójában egy ilyen út, milyen fantasztikus tájakon mentünk keresztül. És hát ott azokban a videókban szándékosan nem is nagyon beszélek, inkább csak többnyire ezeket a képeket is, amiket itt láttok, mert ezek nyilván az eszenciái ennek az útnak, ezek szinte mind szerepelnek majd a videóban, YouTube videóban. Szintén Oroszországban volt még, hogy egy ponton hídon keltünk át. Ez is elég érdekes volt. Nem tudom a folyó nevét, de meglehetősen hosszú ponton hídról beszélünk. Most tök érdekes volt az átkelés rajta. Marhára csúszott a gumi. Autóval nyilván sokkal könnyebb ezt abszolválni, mint motorral. Azért motorral csak nagyobb a veszély annak, hogy esetleg elcsúszó perecélszleget, de hál' meg semmi ilyen nem történt velünk. Kazahsztán. A következő képen látszik kívülről, hogy ott, ahol mutat az ujjam, balkészről az maga a biztosítási iroda, és így néz ki belülről. Hát fantasztikus élmény volt. Bementünk, 4 pali kártyázott, egy megdolgozott. Igazi szovjet munkaragosztás volt.
ez maga a kazak és orosz határ. Ezek a kis bódék, amiket itt láttok, ezekbe lehet venni SIM-kártyát, élelmiszert, biztosítást kötni, meg minden hivatalos dolgot elintézni. Bocsánat, azt felé mondtam. Az előzetes tervünkhöz képest hamarabb léptünk határt, de pont olyan hosszú ütemben tudtuk ezt megtenni, hogy valamikor délután tudtunk határt lépni Oroszországba, Kazahsztánba, és már nem volt arra lehetőségünk, hogy az este beállta előtt elérjük az első lakóterületet, ahol meg tudtunk volna szállni, ezért kényszerből sátraznunk kellett. És hát itt azért ez nem volt annyira vidám, mert ott egy épülő út van a gépek mögött, és hát nem volt nagyon jó terület. Tehát azt tudni kell Kazahsztánról, hogy legalábbis az a része, ahol mi voltunk, végig sivatagos terület, se egy fa, se árnyék, semmi, marha nehéz sátrat verni, mert nem áll meg a szöveg a homokban, kövek nincsenek, amivel ugye ezt meg tudnád tenni, hogy valahogy kifeszít a sátrat, tehát nem túl egyszerű a dolog. Gúpos tevék járkálnak ott körbe-körbe, nagyon nem zavarja az ember, de az még egy érdekesség. És hát itt még egy másik érdekesség is történt velünk. Amikor leszállt az este, akkor nem tudom, mennyire látszik a jobb sarokban egy kis fehér rész, ott a bukósisak mellett, az egy autó. Szóval a lényeg az, hogy volt itt egy őr, aki vigyázott ezekre a járművekre, és amikor beesteledett, akkor jött még két másik autó, és ugyanaz azt látta, hogy ezek ott valamit matatnak, oda ment hozzájuk közel, hogy megkínálja őket pálinkával, és azt látta, hogy csövek vannak náluk, meg mindenféle kannák, gondolta, hogy majd segít nekik, és akkor ment oda a lámpával, kínálgatta a pálinkát, meg mondta, hogy hát akkor ő segítene, mert azt hitt, hogy fel akarják éjszaka önteni a gépeket. Hát ezek nem felönteni akarták, hanem éppen lopták belőle az üzemanyagot. Sikondott, hogy volt, hogy kapcsoljak a lámpát, isztok inkább pálinkát, csak ne világítson. Mindenesetre ez egy jó fején volt. Aztán másnap reggel, amikor fölkeltünk, akkor az érdekességet bennünket, hogy a parkolók már éppen elkezdtek dolgozni, megérkeztek a teherkocsik, elkezdték őket rakni, a szélemletem fújt, esett az eső, úgyhogy nagyjából 5 percet úgy bepaníroztak bennünket, mint egy rántott húst. És hát ilyen körülmények között kellett összepakolnunk, ez nem volt túl vidám, de ez is része volt a dolognak. Hőmérsékletre annyit, hogy ez lappasajt volt lánykorában, nagyjából másnap reggelre így nézett ki, tehát sajttömböt kaptunk. Ez is egy jellemző kép, szintén Kazahsztánban készült. Posztszovjet térségre jellemzők, ezek a mindenféle ilyen, nem is tudom mik ezek a, hát talán valaki jobban tudja nálam, hogy mi a francok ezek. Tudjátok, hogy mi ez? Mit célt szolgáltak? Valami. Ez nyilván valamilyen ipari dolgot jelképez, hogy ezen a területen vélhetőleg valami volt. Ötlet, hogy mi lehet ez? Oké. A megyehatárokon van ilyen, a megyehatárokat jelzik különböző mindenféle valamiket. Ja, szóval akkor megyehatárokat. Okay. Nem biztos, csak... Én nem tudtam megfejteni. Temetkezési helyek. Haladsz az úton, és egész távolról csak azt látod, hogy ilyen kis házikoknak valami csúcsai vannak, és mindig azt hiszi az ember, amikor távolról ezeket meglátja, hogy ez egy lakott terület. Hát nem, hanem ezek mind temetők, de nagyon-nagyon sokat látsz ilyet, hogy mész az úton, és mindig, ahogy mondom, hogy távol vagy tőle, akkor azt gondolod, hogy valamilyen falu felé közeledsz. Ami persze valamilyen szinten igaz, mert hát nyilván temetőt valamilyen lakott területhez közel kell, hogy létesítsék, de nagyon sokszor volt olyan, hogy nem láttál lakott területet, csak a temetőket. Ez is egy teljesen jellemző manipulai városkapu. Ilyenből számtalan volt. Google térkép alapján navigáltunk, és
mielőtt Üzbegisztánba beléptünk volna, már nem messze, olyan 70-80 km-nyire voltunk mindössze a határtól. Google azt mondta nekünk, hogy menjünk egyenesen, majd forduljunk balra. És hát azt láttuk, hogy ahol balra akar fordítani bennünket, az egy lezárt vasúti átjáró, ezért haladtunk tovább. A lényeg az, hogy olyan 15-20 kilométert mentünk egyenes irányba, azt láttuk végig, hogy mellettünk sinek vannak, a sineken túl meg van egy út, amin közlekednek az autók, tehát azt tudtuk, hogy valahogy nekünk oda kellene átjutni, de minél tovább haladtunk a városba be, majd a városon túl, azt tapasztaltuk, hogy nem lesz átjáró sehol, akármit csinálunk. Aztán visszafordultunk, és egy jobb híján kiakasztottuk a lezárt sorompót, és áthajtottunk rajta. Aztán este, amikor szálláson voltunk, akkor Gyömöz barátom mondja nekem, hogy te egyszer nézd meg ezt a képet. Mit látsz rajta? Hát mondom, mit? Hát azt mondjuk a motorokkal, izmoskodok, hogy mi az, ami éppen érdekel téged ebből. Hát azt mondja, nézd már meg, hogy mi van alulra írva. De aztán látod, ott kellett volna elfordulnunk balra. Hát, még le is fényképeztük azt a helyet, ahol el kellett volna fordulnunk balra ahhoz, hogy az új úton rátérjünk. Ezt nem vettük észre. Nem tudom, hallatszik bármi ebből, vagy nem igazán? Jó, szóval mondom, akkor inkább bele a mikrofonba, tehát lényeg az, hogy megérkeztünk az üzbék határa, ahol elég nagy káosz volt, tehát ott van egy kapu mögöttünk, amiről nem fogalmunk sincs, hogy mikor nyitják ki. Tehát, hogy ki, mikor, miért fogja kinyitni, arról semmiféle információ nincs. Hát, száradsz a napon, aztán egyszer csak majd valami történik. Később kiderült, hogy ez azért van, mert ezeken a határokon úgy működik a dolog, hogy beengedtek egy udvarba, ahol a kezedre nyomnak egy ilyen kis certit, és akkor elindul a pecsétvadászat. De azt senki nem mondja meg neked, hogy melyik pecsétet, melyik ablaknál, és ki miért fogja rátenni. Úgyhogy nagyjából neked kell kitalálni, hogy mégis hova kell menned. Hát ha ügyetlen vagy, akkor sok órát töltesz ott, vagy ha nem figyelsz jól, ha meg ügyesebb vagy, akkor valamivel hamarabb tudsz végezni. Szóval a lényeg az, hogy mindenféle ablakhoz el kell vándorolnod, és akkor a pecséteket összegyűjteni, és hogyha ez megvan, akkor majd ki fognak engedni a határon. Aztán itt volt az első olyan alkalom, amikor már teljesen föl voltunk háborodva, mert ebben a térségben az teljesen normális, hogy te beállsz egy ablakhoz, jön valaki, akinek ugyanazt értem, mint te, hogy át akar ütni a határon, de teljesen természetes számára, hogy eléd áll. Anélkül, hogy mondjuk te ezt erre bátorítottad volna, vagy egyáltalán mondjuk szereted volna, hogy ezt tegyed. Marhára fölháborodott, de tényleg egymástól jöttek az emberek, és durrottak elénk. Aztán elmondtuk, hogy a francba, hát azért csak meg kéne ezt hagyni, meg milyen pofátlan dolog ez. Azt persze megpróbáltunk utána úgy állni, hogy ne tudjanak elénk jönni, akkor volt egy kis lögdösödés, de lényeg az, hogy egy idő után rájöttünk, hogy hát ezek így működnek, ehhez alkalmazkodni kell. És akkor egyik alkalommal, amikor így állunk és éppen mérgődünk, hogy milyen pofátlanak ezek az emberek, mondom a Gyemesznek, hogy te figyelj, de Gyemesz, akkor amikor megérkezünk egy határa motorral, és mondjuk egy ilyen 2 kilométeres autósor mellett elmegyünk, csak azért, mert motorral vagyunk. Szerinted ezek az emberek mit gondolnak? Nem ugyanezt, hogy mi milyen rohadt pofátlanok vagyunk? És hát de, valószínűleg ugyanezt gondolják, hogy a manóba, hát azért ugyanazt csinálják mindig. Itt, ha jól megnézitek azt, hogy véletlenül rápöccsent a víz a dobozra, milyen hihetetlen gyorsan párolog el, hát itt szerintem alsó hangon 45 fok lehetett. Ez még ott mindig abban az udvarban, ahol álltunk, és próbáltuk gyűjtögetni a pecséteket. Aztán megérkeztünk Üzbegisztánba. Ezen a szakaszon meglehetősen jó minőségű út volt, csak homokfúvás. Aztán, igen, ami nem látszik, mert mindenről nyilván nem tudtam képeket tenni, az az, hogy míg ide eljutottunk, egy borzalmas minőségű útminőség volt. Hát gyakorlatilag nyomokban aszfaltot tartalmazott, azt lehetett mondani. Tényleg valami nehéz volt rajta haladni, mert hogyha próbáltál gyorsan, akkor szétütötte a motort. Ha lementél a szélére, akkor az ilyen bordázott volt, azért nem tudtál rajta menni. A lényeg az, hogy ezt egyébként a nyersődórék, akik itt tavaly előadtak, és Mongóliában voltak,
ők mondták, hogy van egy épülő félben lévő út, és hogyha van rá alkalma az emberek, akkor hajtson fel rá. Na hát mi is ezt ugye megláttuk, hogy ott van egy út mellettünk, és akkor igyekeztünk felhajtani. Hát azért az látható, hogy autóval ide elég nehéz lenne felmenni. Nem beszélve arról, hogy amikor ide fölélsz, akkor itt még annyira talán nem is volt magas a patka, de ez is olyan jó 25-30 centi körül. Tehát egy normál személyautóval ezt nem biztos, hogy meg tudod tenni. Ennek ellenére egyébként találkoztunk nem egy autóval szembe is. Hihetetlen. Tehát olyan szinten tudnak utat építeni nyíregyenesen, hogy ez valami döbbenet. És ez betonból van mind. Amikor kész lesz, akkor biztos, hogy nagyon jól lehet majd haladni ezen az útszakaszon. Tehát ez gyakorlatilag a kazakh határtól, ahogy haladsz befelé az ország közepe felé, több 100 kilométeren keresztül kész van már ez az út ilyen formában, hol nagyobb készültségi fokkal, hol kevésbé, de hihetetlen módon építik ezt az utat. És azért, hogy meggátolják azt, hogy ezen közlekedjenek, helyenként ilyen buckákat tesznek rá, hát mi ahol tudtuk, azért ezt megkekkeltük. Egy másik jellemző kép, nem mindenütt van benzinkút. Nagyon sok ezekben az országokban a csak gázkút, tehát mész az úton, és akkor azt jelenti, hogy benzinkutat találtál, nem, nagyon sok helyen csak gáz lehet tankolni az autóba, és hogyha nem találsz megfelelő időn belül magadnak benzinkutat, akkor van egy megoldás, hogy megpróbálkozol valamilyen boltban, vagy étteremben, vagy valahol megkérdezni azt, hogy esetleg árulnak-e benzint. És egyébként nagy valószínűséggel fogsz találni. Ez majd inkább Kirgizisztánban lesz jelentőséggel bíró dolog, majd ott is még ezt nem elő fogom hozni. És akkor az az érdekesség a dolognak, hogy egyébként az ilyen helyeken az üzemanyag nem sokkal drágább, vagy nagyjából egyáron van a benzinkúton kapható benzinárával együtt. Tehát, hogy nem drágább, vagy nem sokkal. Üzbegisztán egyik érdekessége a kenyérsütőkemencéjük, amiből ilyen kenyereket lehet kapni, ilyen mintásat. Tehát a kemencének a belsejében ilyen minták vannak. Marha jól néz ki, de nekem nagyon nem ízlett. Körülbelül amikor kihűl, az egy ilyen 5-10 perc, onnantól kezdve, mint a keksz olyan keménységű, szerintem embert lehet vele ölni. Ízetlen, se íze, se bűze, de ők nagyon büszkék rá. Egy kicsi kitekintés, hogy mi is a Selyemút. Amit látjátok, a Selyemút az nem egy útvonal, hanem egy útvonal hálózat, és mindig attól függött, hogy melyik úton tudnak haladni a karavánok. Azt határozta meg, hogy az adott térségben, amelyiken keresztül kell menni, éppen békesség van, vagy valamilyen hadúr, vagy valaki éppen háborúzik, vagy ha nem háborúzik senki, de rá vannak állva a rablóbandák arra, hogy kirabolják a karavánokat, vagy valamilyen járvány is kiüthetett ezeken a területeken. Tehát a lényeg az, hogy mind szárazföldi, mind pedig vízi útvonalak sokasága jelzi magát a Selyemútat. Azt, hogy Selyemút, ezt az elnevezést 1860-as években egy német geográfus adta, tehát ő említi először az leírásaiban Selyemútként, és hát nyilvánvalóan utal az árukörre, hogy főként selymet szállítottak ezen az útvonalon Kínából, Európából és Észak-Afrikába, de nem csak kizárólag a selyemből természetesen az árukör, hanem mirhát, porcelánt, minden egyebet egyébként szállítottak oda, és természetesen vissza is. Azon kívül, hogy árut szállítottak, nyilvánvalóan a Selyemútvonalon közlekedtek az információk, és a vallások is jobbra-balra tudtak mozogni. Tehát itt mentek mindenféle papok keletről nyugatra, nyugatról keletre, itt és terjesztették az igéjüket. A nyelvi akadály azt jelenti, hogy tulajdonképpen nem az történt, hogy elindult egy tevekaraván mondjuk Kína nyugati részéből, és akkor az végigvitte a szállítmányát egész Európáig, hanem csomópontokban rakták le az árut, ott adták, vették, és ebből lesz majd egyébként az elképesztő gazdagság, amit itt látni fogunk Kíva, Buhari és Samarkand esetében, hogy ezeken a területeken ugye kereskedők éltek, és a kereskedők adták, vették az egyébként karavánok által szállított árukat.
és ugye már többször elhangzott ez a 3 bűvös városnév. Egyszerűen lenyűgöző az építészeti örökség, ami megmaradt ezekben a városokban. Nem lehet ezt szavakba önteni. Tehát ott kell lenni, látni kell, érezni azt, hogy milyen törpe az ember, és hogy milyen óriási dolgokat tudtak létrehozni elődeink, és hogy milyen elképesztő gazdagsággal tudták mindezt művelni. Tehát a mai házaink, amikben lakunk, nem is tudom, hogy fogalmazok ezekhez képest, nulla, semmi. Döbbenetes szépség, döbbenetes látvány ezek között az épületek között járni. Ami még fontos és tudnivaló, hogy Kiva és Buhara esetében az Óvárosban jelen pillanatban is laknak, tehát ott tulajdonképpen az emberek élik a napi életüket, persze egyre inkább átveszi a turizmus maga helyét, és egyre több szállást alakítanak ki bennük. Ugyanakkor Szamarkandnak az óvárosa, amit itt láttok, az nagyjából már csak erre a 3 épületre korlátozódik, ez múzeum jelleggel működik. Tehát itt már nem laknak emberek. Ez teljes mértékben körbe van kerítve, le van zárva, és belépőjegy ellenére lehet csak bemenni. Itt belefutottunk egy fotózásba, én is készítettem egy képet a hölgyről, csak úgy érdekességként. A Szamarkandban a szállásunkon marha nagy szerencsénk, mert belefutottunk egy népzenei csapatba, akik ott éppen próbáltak, és hát meghallgathattuk őket. Nem tudom, hogy itt mennyire fog hallatszani a laptopon keresztül. Ott a hölgytől kicsit jobbra áll egy fiatal ember, ő volt ennek a csapatnak a menedzser, és akkor ő nagy büszkén mondta nekem, hogy egyébként a magyar miniszterelnök úr is kezet fogott, valamilyen népzenei összevetelen kint volt Orbán úr, és őket is meglátogatta, aztán beszélgettek ott a magyar népzenéről. Biztos sok okosságot mondott neki a főnök. Ez a kép ez azért készült, hogy ugyanannak az országnak a másik határa, tehát ugye az előbb beléptünk Kazahsztánból Üzbegisztánba, az volt az a borzalmas állapotokat mutató határátkelő, ahhoz képest a másik végén az országnak egy nagyon-nagyon kultúrált és tényleg fákkal szegélyezett, árnyékkal, bőven ellátott és nagyon tiszta kis határátkelő volt. Élmény volt, hogy ilyen határátkelőn átmenni. Beléptünk Tadzsikisztánba, itt az érdekesség az, hogy a tadzsik zászló az nagyon hasonlít a magyarra, kivéve ugye a címet, viszont az is érdekesség, hogy a legtöbb helyen ezt a zászlót nem ezekkel az arányokkal láttuk, hanem a piros és a zöld sáv az jóval keskenyebb, a fehér meg jóval szélesebb sáv volt. Ezen az egy helyen volt ilyen nagyon hasonló aránnyal látható zászló, mint a miénk. Aztán a dúliék elmondták, hogy nagyon vigyázzunk, mert ezen az útszakaszon van az úgynevezett halálalagút, amiről azt kell tudni, hogy nagyjából 8-10 km hosszú, nincs benne világítás, a két szélén árok van, de igazándiból szerintem nem ezek hozta a nehézséget, hanem az a levegőtlenség, meg az a füst, meg az az elképesztő meleg, ami ebben a alagútban uralkodik. És hát legnagyobb szerencsétlenségünkre pont kifogtunk egy teherautót, amit aztán persze nem tudtuk megelőzni. Gyakorlatilag az egész térségre jellemző az a fajta észszennyezés, amit ezek az autók okoznak. Ezek azt hiszem pont sámán teherautók voltak, ezek valószínűleg kínai teherautók, de a mai napig az ilek, az uralok, a krazok, meg minden ilyen jármű uralja az egész térséget. És hát ezek nyilván nem Euro 6-os motorral vannak szerelve. Az igazi, mondjuk úgy, élmény az innen kezdődött, Dushanbéból, és ez az utolsó pont, ahol ha ebbe a térségbe jársz, és mondjuk nyugatról tartasz keleten, mint ahogy mi is tettük, akkor ez úgynevezett bike house lesz
az a pont, ahol még bármit is tudsz tenni a motoroddal. Tehát itt még van esélyed arra, hogy valamit tudnak rajta javítani, szerelni, segítséget nyújtani neked. Ezen túl már biztos lehetsz benne, hogy azon kívül, hogy ha lerobbantál és nem javítható út közben, akkor csak szállítani fogod a járművedet. És hát ezen a ponton volt az, amikor gumikat cseréltünk, ugyanis azt az elvet követtük, hogy az úgynevezett tranzitországokon keresztül egy hátsó gumival elmegyünk, az a hosszú autópályás szakaszokon, és vittünk magunkkal mind a ketten egy új gumit, amit aztán rászereltünk a motorra. Itt még majd az egy érdekesség lesz, hogy amikor ezt megcsináltuk, hogy lecseréltük a gumikat, felraktuk újra a használtakat, kijött a srác, és akkor kérdezte, hogy mit akarunk ezekre a gumikkal. És mondtuk, hogy hát visztük magunkkal, hogyha úgy közben szükségünk lenne rá, akkor legyen cseregumik. Úgyhogy hát figyelj, gyere csak! Félrehívott, aztán nézd, itt van ez a motor, ez 4-szer járt meg a Pamirt oda-vissza. Milyen felének akartok ti vinni gumit magatokkal? Nézd meg, hogy ez még, miután 4-szer megjárt oda-vissza, ez még mindig használható gumi. Hát kicsit beezenkedtem, nekem volt már ezzel kapcsolatban egyszer egy rossz élményem Törökországban, akkor megfogadtam, hogy soha többet nem csinálok, például nem viszek magammal gumit. Hát itt hagytam magam rábeszélni. Nem volt jó ötlet. Majd később erről még nyilván lesz szó. Itiner. A srác olyan szinten ismeri a térséget, nyilván ott lakik, de miután motoros, és ezek szerint nagyon sokat jár magának Pamir Highway-en, hihetetlen módon tudta, hogy melyik nap, hova fogunk eljutni, napközben hol legyünk, hol szálljunk meg. Megkérdezte, mit szeretnénk, a szállodában akarunk megszállni, vagy esetleg homestage-ekben, hát családoknál. Mondtuk, hogy nekünk nagyon jó lesz a homestage, kajálni meg olyan nagyon nem vagyunk finnyásak, hát hogyha ehető kaját találunk, akkor megesszük. És amíg beszélgettünk, addig megjött egy orosz csapat, 3-an voltak, ezek összeölelkeztek, ezek szerint már régóta ismerték egymást, és a srác beszélgetés közben átment az asztal túloldalára, innentől kezdve fejjel lefelé volt neki a térkép, de ugye a mi oktatásunk az nagyjából a felénél tartott. Szóval a lényeg az, hogy a srác mennyire ott volt a térképen, nagyjából oda se nézett, fejjel lefelé térképen, csak így böködött, hogy akkor jó, figyelj, második nap itt álltok meg, itt szálltok meg, és akkor így sorolta. Én meg gyorsan jegyzeteltem. Aztán, mint később kiderült, egyébként az oroszoknak ugyanezeket a helyeket adta meg, úgyhogy nagyon összehaverkodtunk ezekkel az oroszokkal, meg másokkal is egyébként. Lényeg az, hogy mindenki ettől a sráctól kapta az infót. Ami még egy nagyon lényeges információ, ezt Villának, aki készül erre az útra, hogy itt kell beszerezni azt a 2 engedélyt, ami egyébként szükséges ahhoz, hogy a Pamir Highway-en végigmegy, illetve hogyha végigmentél a Pamir Highway-en, akkor át tudjál lépni Kirgizisztánba, mert ezen az útvonalon haladva egy különleges engedélyre van szükség a határátlépéshez is. A srác ezt mind a 2-t intézi, viszonylag kis pénzt kér érte. Ezeket én nagyjából meg sem jegyeztem, hogy mennyit kérnek ilyen helyeken, mert teljesen mindegy, hogy mennyit kér, nem fog olyan szinten levenni, hogy ne tud kifizetni, valamennyi pénzt azt neki, és ő ezt pikpak elintézi. Ugyanis mi oda mentünk a hivatalba, ahol a Pamir Highway-nek az engedélyét kell kérni, ezt ugye megnéztük interneten, hogy megy, és közben találkoztunk ott a sráccal. Valahogy elkezdtünk szóba legyen, és akkor mondtuk, hogy mi innen a Bike-hozza megyünk, és mondjuk, hogy hát az ő a Bike-hoz. Hát ez tök jó, akkor majd éppen hozzád akartunk menni a határátlépési engedélyért. Na ezzel a lendülettel a srác, amikor kért volna egy fillért is, nagyjából 5 percet elintézte azt az engedélyt, amire nekünk azt mondták az ügyintézők, hogy hát majd jöjjenek vissza délután 4 órakor. Ami egyébként az sem volt túl hosszú, de így azért nyilván sokkal jobban jártunk. Ezen a képen látjátok magát a Pamir Highway-t, ami ugye az M41-es számú útvonal. Egyébként mi ettől eltértünk, azt majd később mutatni fogom nektek, de ez is egy nagyon jó útvonal lehet. Tehát aki elmegy a Pamir Highway-re, az ugye azt meg tudja tenni, hogy végig az M41-es úton megy, ami egyébként egy bizonyos szakaszt eltekintve aszfaltos út. Persze azt nem kell mondanom, hogy helyenként az aszfaltos út azt jelenti, hogy nem feltétlenül a mi fogalmaink szerint járható, tehát járható, de nem tudsz rajta igazán gyorsan motorozni, hiszen attól függetlenül, hogy aszfaltos, persze tele van mindenféle gödrökkel, lyukakkal, van mindennel. És hát itt szeretném elmondani azt, hogy mit szerettünk ebben az úton, és mit nem. Hát az első és a legfontosabb az a fajta vendégszeretet, amit kapsz egy ilyen úton. Tehát minél inkább keletre mész,
annál nagyobb szeretetet fogsz kapni, meg önzetlenséget az emberektől. Kazahsztánban megtörtént az az érdekesség, hogy bementünk egy benzinkútra, megtankoltunk, és vettünk kávét. Oda jön egy fazon, hogy kifizetne a kávét. Mondtuk, hogy kösz, nem kell, már kifizettük. Jó, hát akkor, ha nem akarjuk, hogy kifizesse a kávét, akkor elment és hozott nekünk egyet szeret marcsokit. Erre jön egy másik fickó is kérdezgeti, hogy kik vagyunk, mik vagyunk, honnan, hova megyünk. Hú, tényleg ilyen hosszút, és akkor elkezdett pénzt nyomkodni a kezünkbe. És akkor néztük, hogy mi a felét akar. Mondta, hogy hát figyelj, olyan hosszú úton vagytok, segíteni szeretnék benneteket, itt van egy kis pénz. Nem is tudom, hogy mennyi volt, nincs jelentősége, mert ha 20 forint, akkor 20 forint. Maga az önzetlenség az, hogy állnak hozzá az utazóhoz. Tehát annyira döbbenetes számunkra, európaiak számára szerintem az a fajta hozzáállás, hogy elmész valahova, azt se tudják, hogy ki vagy, nem néznek ki valami jó, mert azért egész nap motoron ültünk, elég kuszosak voltunk, szakadtak, de egyből az volt az első, hogy mivel tudnak segíteni bennünket. Együnk, igyunk, pénzt adnak, szóval valami döbbenet. Az állandó mosoly az emberek arcán. Hihetetlen, hogy mész az utcán, és nem azt a elképesztő rossz hangotot látod, mintha itt mondjuk elmész a 3-as metrón, és csak azt látod, az emberek ostobán néznek rád, utálnak, legszívesebben belédugnának. Itt gyakorlatilag, ha bárhol megállsz, szóba állsz velük, vagy köszönsz nekik, abban a pillanatban mosolyognak, visszajeleznek, próbálnak veled kapcsolatba lépni. Hihetetlen kedvesek. Olcsó, mégis tiszta szállások, magáért beszél. Nyilván ezt azért a helyén kell kezelni, mindenkinek megvan a maga igénye. Én úgy vagyok vele, hogy ha tiszta az ágy, amiben feketek, ha esetleg még le is tudok zuhanyozni aznap, akkor az nekem tökéletesen elég arra, hogy kielégítse az igényeimet. Lenyűgöző tájak, hát ez megint csak egy olyan dolog, amiről sokat nem lehet beszélni. Utáltunk dolgokat, ugye vezetési stílus. Hát nagyjából ebben a térségben úgy kell elképzelni a közlekedést, hogy megy előtted mondjuk egy autó, akit utolértél, és akkor mondjuk 3 dolog történhet. 1. Befordul balra index nélkül. 2. Nem is 3, több eset, mondjuk befordul balra index nélkül, befordul jobbra index nélkül, nem megy sehova, csak megy előtted. Vagy indexnél balra és befordul jobbra, vagy indexnél és befordul balra, és csak azért, hogy az ellenséget mindenképpen megtévesztjük, az is előfordul, hogy jobbra indexnél és jobbra fordul. Most innentől kezdve próbáld meg kitalálni, hogy mégis hogy kéne ezek között közlekedni. Hát a legbiztonságosabb az, hogy ha van helyed, akkor utolérsz valakit, gyorsan megelőzed, és akkor talán túl vagy rajta. Ezt egyetlen egy esetben nem tudod megtenni, amikor sűrűn lakott területen haladsz, és egyszer hiába előzöd meg az autót, ami előtted halad, kb. 1500 még lesz előtted, úgyhogy azokkal sokat nem tudsz tenni. Ott ezerrel kell figyelni, hogy éppen mikor fog egy rohadt előtt fékezni, mikor fordul jobbra-balra, vagy éppen mikor mit talál ki neked. Sok jobbkormányos autó van, mert ottnál fogva rengeteg jobbkormányos autójuk van. Valahol kérdeztem egyszer, azt hiszem Japánból hozzák be ezt a töménytelen mennyiségű autót. Hát ez meg nyilvánvalóan a hozzánk hasonló jobboldali közlekedést tekintve nem a legjobb megoldás, hogyha a kormány a másik oldalon van. Légszennyezést már az előbb említettem az alagút kapcsán, ez förtelmes, tehát ez tényleg viszonylag. És ez mindenütt, tehát nagyjából ugye a hegyek között közlekedsz, ami azt jelenti, hogy megy előtted egy teherautó, nyakig pakolva kővel, és okádja a füstöt, mint az állat. És hát vagy meg tudod előzni, vagy nem. Ha éppen alagútba kaptad el, hát akkor meg szívtál. Cirkuszi majomszerep, ez abszolút jellemző itt az üzbégekre, tadzsikokra, kirgizekre is, hogy megállsz valahol, és nagyjából 3 másodpercen belül 15-20 ember ott terem, és elkezdenek taperolni. Fogdosnak, rángatják a gázt, húzgálják, vagy áramot akkor is húzgálják. Úgyhogy itt az előző előadásokon, ahogy Gyömözbe látom, mindig elmesélt, hogy odajött egy kisrác, elkezdte húzgálni a gázt, mondta neki, hogy ne csinálja, nem figyelt oda, gyerek, ráütött egy kicsit a kezére, mindig húzgálta a gázt, akkor rávágott egy barnait. Na akkor gyerek marhára megsértődött, elmondta, hogy ez nem húzgálta a gázt. Hát nyilván valamit tenni kellett neki is. Hát, amit még borzasztóan utáltam, az az állandó dudálás. És nem az a fajta dudálás, ami mondjuk Albániában van, mert ugye, hogyha nem mész itt a Balkánra, akkor azt tapasztalod, hogy sűrűn dudálnak. De ott ennek megvan az oka, és az az oka, hogy próbálják jelezni, hogy
jövök, figyelj oda, mert itt vagyok mögötted. Itt nem erről van szó, sokkal többet tűrkölnek, szemből is, belőled is, oldalról is. Egyetlen egy célja van ennek, nézzél oda, mert ő mindenképpen azt szeretné, hogyha te visszaintegetnél neki, barátkoznál vele, elismernéd, hogy ő neki milyen jó autója van, meg egyébként is Ferrari sztoria ott van. Ezzel nem lenne baj, csak az a baj, hogy borzasztóan sokan vannak. Több millióan. És amikor ezt naponta 100 000-szer kell megcsinálni, akkor idő után már rovatolod. A legrosszabb ugye az, amikor egy városban közlekedsz, keresed a szállást, navigálnod kellene, figyelni kéne jobbra-balra, nézni a adott épületeket, hogy vajon melyik lesz a szállásod, és közben 67-en rádudálnak. Ez nem egy jó érzés. Utcán álló gyerekek, meg a közepére rohangáló gyerekek, hát nem tudom, találkoztatok-e már ezzel a jelenséggel. Én azt a motorost, aki erre rászoktatta a gyerekeket, addig rúgnám, ameddig mozog, az biztos. Itt még nem is annyira veszélyes a helyzet, meg ezek egész nagy gyerekek, de amikor ilyen 2-3 éves gyerekek kezdenek el totyogni az út közepe felé azért, hogy pacsizzál vele, hát ez nagyon ijesztő tud lenni. Hát, hogyha elképzeljétek azt a szituációt, hogy ne adj Isten valamiloknál fogva nem figyelsz elég és elütsz egy ilyen gyereket, abban biztos vagyok, hogy onnan élve nem jössz ki. És magyarázhatod, hogy te nem akartad, meg nem tehetsz róla, hogy gyerek elét szaladt. Hát ez ilyen olasz tiszka nagyságrendű dolog fog kijönni belőle, az egészen biztos. Posztszovjet térség, ez is egy jellemző kép. Tadzsikisztánban ma is regnáló miniszterelnök képe is ott van a többiek között. Folyamatosan ilyen és ehhez hasonló emlékműveket, meg nem is tudom, miket láttok útközben. A különféle hágókon elég gyakori volt az, hogy valamilyen rögtönzött, vagy nem is annyira rögtönzött piacokat lehet találni. Ezen a helyen főként magvakat tudtunk vásárolni, és az egyik előadáson megtudtam, hogy amit vettünk, és nem tudom, mennyire látszik, mindent nagyjából középtájon azok a fehér bogyók. Azok én azt hittem, hogy ez valamiféle szállított sajt, hát mint kiderült, ez szállított joghurt, és a levesbe teszik. Mi meg próbáltuk megenni, földre a zsízelem. De hát szerintem, hogyha valaki megpróbálna mondjuk egy magikockát megenni, az sem biztos, hogy ízene. Szállított joghurt. És a levesbe való. Tehát ez a leves ízesítésére szolgál, de mi ezt mondom, nem tudtuk. Én azt hittem, hogy szállított sajt, meg milyen jónak kéne lenni, és akkor mindig pintorogtam, hogy föltenni. Hát persze. Ahogy mentünk keresztül a falvakon, én mindig falut elneveztem, éppen Szamárfalvának hívtam, de volt Tevefalva, Lófalva, Tökfalva, Dinnyefalva, meg mindenféle falva. Aranyosak voltak ezek a helyek. De a szamarak egyébként halálosan jó pofák szerintem. Nem egy helyen láttuk, hogy beálltak a busznak állóba, és ott frissöltek. Megint csak ugye a kaotikus közlekedésre jellemző ez a kép. Látjátok, ez egy olyan út, ami egyébként egy egysávos út, tehát kétszer egysávos útról beszélünk, ez nem kétsávos, mint ahogy az autóból látszana. És annak ellenére, hogy egysávos út, az autók két sorban haladnak, azért még a túrember középen a kis kordiával letuszkolja magát, és nagyon nem zavartatja magát, hogy ott az autók mennek körülötte. Ez volt az első olyan hely, ahol Afganisztánra utaló jelet találtunk, hiszen Tadzsikisztán határos Afganisztánnal, és egy nagyon-nagyon hosszú szakaszon határos. Bocsánat. Jó. Szóval ez arról készül, ír Afganisztán a neve ennek a falunak, ahol éppen megérkeztünk. Nagyjából olyan hőmérséklet volt egyébként azon az úton, ahol mi is haladtunk, mint itthon, mert akkoriban, amikor oda voltunk, ugye ez augusztusban volt, akikkel beszéltünk, itt mondták, hogy hát közel 40 fokos hőmérséklet volt. Itt is, itt a dolog nehézségét az adja egyébként, hogy reggel fölülsz a motorra, beöltözve, bukósisak, protektoring, jersey rajtad, és ahogy elindulsz mondjuk egy magaslati pontról, mész le egy völgybe, gyakorlatilag olyan, mint hogy belemerülne egy forró vízbe. Tehát hihetetlen hőség tud lenni lent a
a lenti részeken. Tehát a völgyekben borzalmas meleg van, és óriási szerencsénkre belefutottunk ebbe a szabadtéri zuhányzóba. Nem mi voltunk az egyetlenek egyébként, akik így lezuhanyoztak. Nagyjából 20 perc múlva, tehát tökéletesen megváltam, hogy teljesen átlátott az összes olyan a farmerom, alatta az alsóruházaton, meg mindenem. Nagyjából 20 perc múlva már teljesen száraz voltam. Úgynevezett punch vagy pan folyó, nem tudom, hogy kell helyesen ejteni. Mentén halad ugye az afgán határ, és végig az egész határszakaszon ilyen lőállások vannak. Nyilván megvan a maga oka. Érdekes módon egyébként semmi erre utaló jelet nem láttunk, hogy itt még háborús tevékenység folyna. Sőt, a későbbiekben majd látunk két német srácot, akik Afganisztánon keresztül jöttek déli irányból Tadzsikisztánba, tehát igazándiból most már olyan borzalmasan nagy harci helyzet nincs ezen a környéken. Mégis azt lehet látni, hogy itt végig, majd szerintem igen, van róla kép, hogy az egész határszakaszon, a tadzsik oldalon 3-as csoportokban katonák vonulnak reggeltől estig fegyverrel, és folyamatosan őrzik a határszakaszt. Meg aztán persze majd lesznek olyan részek, ahol, és erről is egy kép, ahol ugye a Pamir Highway-en azért kell ez az útvonal engedély, amit mondtam, hogy Dushanbéban ki kellett váltanom, hogy végighalatos, mert ezeket ellenőrző pontokon ellenőrzik, hogy ki megy át, és regisztrálják, hogy ki mikor éppen hol tartott. Tehát vélhetőleg ugye a háborús helyzet okán van ez, hogy regisztrálják, hogy ki mikor merre járt, hogyha valaki eltűnne, akkor tudják azt belőle, hogy nagyjából melyik szakaszon tűnt el, és hogy mi történhetett vele. Döbbenetes látvány nyújtott ez a folyó. Tehát egyszerűen hihetetlen, hogy milyen erővel bír a víz, és hogy mit tud művelni. Óriási sziklákat hengergetett maga előtt. Azért volt ennyire ocsmás színe, mert valószínűleg ugye tördelte le folyamatosan a hegyeket, meg görgette maga előtt a sziklákat, amiket folyamatosan oldott ki. És hát hihetetlen volt, hogy milyen erővel dolgozik. Amikor ott állsz a partján is, bocsánat, jó. Szóval hihetetlen erővel dolgozik ott a víz. Aznap este Kalajkum nevű helyen szálltunk meg, és ez a hely, amit itt láttok, ez egy szállás, és ez a szemben lévő folyó, tehát egy tejárágazás kell elképzelnünk a folyókat illetően, az a Pancs folyó, amiben belefolyik ez a víz. És nézzétek meg, ez mennyivel szebb. Abszolút idilli ez a kép szerintem. Tehát ez egy nagyon-nagyon szép kis hely volt, ahol megszálltunk aznap este. Aztán ugye van egy szakasza ennek az útvonalnak, tehát amikor a Pamir Highway-en akarsz végigmenni, akkor nagyjából ilyen 150-200 km-re teheti az az útszakasz, amin jelen pillanatban a kínaiak útépítést végeznek, és hogy gyakorlatilag úgy dolgoznak, hogy minden nap 2 alkalommal nagyjából 5-6 óra időtartamra lezárják az utat teljes szélességében. Tehát se jobbra, se balra nem haladhat senki. Ezt egyetlen egy módon tudod kikerülni, hogyha haladsz ugye nyugatról keleti irányba, hogy Kalajkumból legkésőbb 5 órakor elindulsz. Mi azért megfejeltük ezt a dolgot, azt elfelejtettem mondani, hogy útközben találkoztunk egy orosz csapattal, akik voltak heten, aztán még a 3 másik, akikkel Dushanbéban is találkoztunk, meg még hozzájött még egy orosz srác. A lényeg az, hogy a szálláson ott összejöttünk, nagyjából ugye 11-2, plusz mi ketten, akik ugyanazon az útvonalon haladtak. És ugye a motorjaik össze voltak zsúfolva ott egy helyre, és ugye nem akartuk azt, hogy ilyen nagy csapattal kelljen együtt motoroznunk, ezért mi legidőtkor elindultunk. Óriási szerencsém volt, hogy ennyire jó az első lámpája a motoromnak, meg ugye kiegészítő fény. Viszont egyetlen egy dolog, amire nem számít az ember, hogy bármennyire jó is a lámpád, a pumpokat látod, meg az egyenes utat látod, viszont amit nem látsz, azok a gödrök. Tehát azt csak az utolsó pillanatban fogod észrevenni. Ebben a kis rövid videóban azt próbáltam szemléltetni, hogy ugye egyrészt
több oroszlán keresztül éjszakai körülmények között motoroztunk az épülőúton, aztán pedig már Lánykelton a kivilágosodott, és hogy ott milyen körülmények vártak bennünket. Szóval ezekből a képekből látszik, hogy egyébként abszolút semmiféle nehézséget nem okozott ezen az úton haladni, mert nem volt különösebben nehéz. A nehézséget inkább az okozta, hogy némi por volt, hogyha valamilyen autó ment előtted, vagy jött szembe, illetve azok a szűkítések, amikor nagyjából leszűkült az út, és éppen jött szembe egy kamion. Itt a Gyöngyös barátom mindig elmesélte azt, amit én ugye nem láttam, mert ő mögöttem haladt, és ő tapasztalta azt, hogy egyszer félreálltam, jött szembe egy autókat szállító kamion, és annyira szűk volt az út, hogy gyakorlatilag a kamionnak a oldalsó kerekei már lelógtak az útról, tehát szinte semmiben kellett, hogy haladjon az autó. Hihetetlen, hogy ezek az autók, ezek naponban megteszik ezt az utat. Mi meg itt nyavaljunk, hogy hát most milyen rossz körülmények között kell motorozni. Retro. Zenei világ. Ki tudja, hogy ki volt az első punk? Zenésznek? Hát Lenin a punk. Nem ismeritek a 80-as évek utcán? Na, a bácsit megtaláltuk egy félreeső helyen. Nem föltétlen igaz az, hogy csupa ilyen autó volt, vagy ilyen busz, de ezek teljesen normális módon látható még ebben a térségben. Persze vannak már vadonatúj buszok is, meg vadonatúj teherautók, de ezek sem ritkák, hogy ilyen motuzsáronokkal találkozol út közben. Szintén szerintem az én korosztályomnak ez egy teljesen ismerős képnek tűnik. Ez Dushanbéban volt. Itt az az érdekesség történt velünk, vagy ilyen kis vicces történet, hogy bementünk egy boltba, napközben ugye sétáltunk a városból, vártuk arra, hogy mindenféle engedélyünk meglegyen, és bementünk, vettünk egy sört, de hát, hogy ne nagyon irritáljuk az embereket, ezért eltakartuk a kezünkkel a sört, és ott a bolt mellett állva iszogattunk. Odaadott hozzánk egy srác, látszott, hogy európai, ilyen kis kalapba, és kérdezett, turisták vagytok? Honnan jöttél rá? Hát figyelj, rövidnadrág voltunk, sört isztok, valószínűleg nem helyiek vagyunk. Úgyhogy azt tudni kell, hogy ebből a térségben, rövidnadrágban egyetlen egy férfit nem látok, aki odavalósít. Úgyhogy valószínűleg egy rövidnadrágárus rövid úton tönkre lenne. Szerintem egy nap elég lenne ahhoz, hogy semmit ne keressen. Ja, és egyébként a srác egy román gyerek volt, hátizsákos turista, tehát mindig találkozol valami érdekes fazonnal útközben. Szintén az posztszovjet térségre jellemző, ez már ugyan Kirgizisztánban volt, de ilyen második világháborús emlékmű. Moszkvics, Suszkulcs. Ez meg egy Zia. Ő pedig egy Volga. Ennek meg az az érdekesség, hogy a tetején a hátsó ülés két elemet, az ülőlapja meg a hátlapja, azért, mert a hátsó ülés helyén meg egy valamilyen automotor foglalt éppen helyet. Nagyon jó pofák voltak ezek, és egyébként integettek. Majd a videóban ez is benne lesz. És akkor az előbb, amit mondtam nektek, a völgy, mert ugye a Pamir Highway az itt nagyjából a V vagy U betű alakot, hogyha megnézitek, a kettőt köti össze. Mi nem látjuk, amit mutatsz most. Igen, azt gondolom, csak azért... Ja, bocsánat. Igen, így belátható. És akkor az M41-es út, ugye a Pamir Highway az ott az a felső rész. Azt látszik onnan? Igen. Jó, tehát azt hagytuk el, és bementünk a völgybe. Végig a Punch folyó mentén haladtunk. És egyébként miért, hogyha az a Pamir Highway, akkor miért erre van? Azért, mert amikor készültünk erre az útra, vagy készültem erre az útra, akkor elkezdtem utána járni, hogy ki merre járt. És ugye azt mondtam, hogy maga a Pamir Highway az egy nagyjából aszfaltos út lenne, kivéve azt a kínai útépítéses részt, de egyébként nagyjából aszfaltos. Én meg mindenképpen szerettem volna valami offroad részre bemenni,
És nagyon sok videót megnézve mindenki azt mondta, hogy ide ebbe a völgybe érdemes lemenni, mert itt azért más futóalakat találsz. Eleve egyébként, amikor én készültem a Family meg kitaláltam, hogy miért akarok oda menni, ez azért volt, mert még 19-ben találkoztam két cseh gyerekkel, akik épp a Family Highway-ről jöttek haza, és akkor még nem tudtam, hogy a csehek egyébként nagyon, hát hogy is fogalmazzak, igénytelenek. Tehát ahogy azok kinéztek, borzalmas volt. Tehát szerintem a homelessek itt a metróban, azok úri emberek hozzájuk képest. Földemesen néztek ki, és akkor rájuk néztem, meg szakadt motorokkal voltak, mondom, Isten, hát ha a Pamir Highway ilyen megterelő, akkor de nekem egyszer el kell menni. Hát azt hittem, hogy ez olyan döbbenetesen nehéz útszakasz, amit tényleg csak minden erődet összeszedve tudod megküzdeni. Ez azért így arrára nem igaz, tehát annyira nem veszélyes az úton, azt szerintem. Mint látjátok itt a völgy, tehát ugye azért is mentünk rá, hogy még egy kicsit adjunk az érzésnek, de az aszfaltos úton haladjunk. Itt szerintem egy tök idilli kép, ez nagyon jól néz ki a fákkal. Aztán szintén a Duriék mondták, hogy amikor lemegyünk ide a völgybe, akkor majd lesznek olyan szakaszok, ahol ilyen térdig érő homok van, nagyon apró szemű és nagyon süppedős homok, hogy azon nem is lehet közlekedni, ez kb. 120 km-en keresztül velünk lesz, és ott fogunk fetrengeni reggeltől estig, estétől reggelig. Hát nekünk szerencsére nem ez történt, ugyanaz látszik, hogy az út két oldalán elég magasan föl van torrasztva a homok, tehát elképzelhető, hogy pont egy olyan időszakban voltunk, amikor éppen eltakarították előlünk, de abszolút nem tapasztaltuk azt, hogy ez különösebb nehézséget okozott volna. Szintén a völgyben van két régi erődítmény, ezeket nyilván megnézegettük kívülről, be nem mentünk, mert nagyon nem akartunk sokat gyalogolni, meg aznap ugye szerettünk volna eljutni egy Bibi Fatima nevű helyre, ami még fönt a hegyekben volt a völgytől nézve. És ez megint csak a Punch folyó, tehát csak visszautalnék az előző képre, ahol dübörög és mint egy fékevesztett vadállat úgy dühöng. Ezen a részen elképesztően szép volt, és így szép terült. Tehát amikor a hegyek kiengedik a szorításukból a folyót, akkor nagyon szép is tud lenni. Ez a másik erőd, ez egyébként jelen pillanatban, a jól tudom, akkor zárva van. Ezeket csak azért tettem be, hogy megmutassam, hogy nagyjából ezek azok a részek, amik mondjuk úgy technikailag a legnehezebbek. Tehát ebből szerintem teljesen jól lejön, hogy aki szokott offroadozni, hát nem egy nehéz terep. Tehát szó sincs arról, hogy elmész ide, és attól kell félned, hogy itt aztán nem fogsz tudni tovább haladni, mert hogyha valamilyen szinten offroadozol, akkor ezek abszolút teljesíthető térségek. Azt is azért viszont hozzá kell tennem, hogy én mindig augusztusban szeretek elmenni ezekre a túrákra, és azért ennek van egy gyakorlati jelentősége is. Nagyjából augusztus az a hónap, amikor ezek a hegyi folyók a legalacsonyabb vízállást mutatják. Tehát azt el tudom képzelni, hogy ezeken a helyeken, ha mondjuk május-június környékén jelensz meg, akkor adott esetben át sem tudsz menni motorral, mert annyira nagy éppen a hegyekből leszakadó hó után jövő víz. Tehát, hogy az nyilván könnyen meg lehet, hogy egy olyan időszakban ezek nem is járható útvonalak. Egyébként volt több helyen, ahol láttuk, hogy sorompók vannak, tehát nyilván, amikor annyira éles a helyzet, akkor nem is engednek oda járműveket. Ez a térség, ahogy ugye haladtunk Kirgizisztán irányába, nagyon sok helyen ilyen tengerszemet lehet látni, elképesztő szépek. Még az is érdekesség a dolgunk, ugye azt itt láttátok a bevezetőben, hogy meglehetősen magasan fekvő részekről beszélünk. Itt ugye azt lehetett olvasni, hogy mindössze 7%-a van 1000 méter alatt ennek az országnak, tehát folyamatosan 3000 méter fölötti területeken haladunk, és ennek nyilván megvan az a hozadéka, hogy nem veszed észre más, csak azt, hogy fáradtabb vagy, mint szoktál lenni. És hát egyszerűen útközben nem egyszer meg kellett állnunk, mert úgy éreztük, hogy muszáj egy kicsit pihenni. Nem bírjuk a terhelést. De hát, ha még összövünk, akkor nézzétek meg ezt a képet.
Mik vagyunk mi hozzá képest. Kiderült egyébként, hogy egy belga fickó 2 éve van úton, azért van ennyi holmilyen, mert hogy téli körülmények között is biciklizik. És egyébként ami nagyon nem jön ezekről a képekről, hogy milyen iszonyatos megterhelő lehet ez az út, azok az alapos emelkedők, amik mondjuk egy motoros számára nem is annyira észrevehető, hogy ha biciklivel mész, és mondjuk 15-20 km keresztül emelkedik az út, és nem nagyon meredeken, az, ami többletesen fárasztó lehet. Utunk során a legmagasabb pont, amit elértünk, az a 4655 méter. Hát ez volt mondjuk ugye csúcspontja ennek az útvonalnak, legalábbis a magasságát tekintve. És hát ugye 2 vetülete van egy ilyen utazásnak. Egyik az, hogy motorozol olyan tájokon, ahova nagyon szerettél volna már korábban is eljutni. A másik pedig a találkozások. Hihetetlen jó érzés az, hogy mindenféle utazóval tudsz találkozni, beszélgetni, megismerkedni, akár barátságokat is szőni. Ez nálunk sem volt máshogy. Ez a srác, ha megnézitek ezt a rendszámot, Tájföldről jött. Pontosabban Tájföldre ment, mert nem teljesen értettem, Törökországban találkoztunk vele egyébként, és valamit magyarázott Németországgal kapcsolatban, tehát nem volt teljesen tiszta nekem az, hogy most ő Németországból tart haza Tájföldre, vagy Tájföldről elment Németországba motorra és úgy tart vissza. Ezt nem teljesen tudtuk tisztázni. De azért nem semmi teljesítmény. Mondta, hogy valamikor karácsony környékén, tehát majd mostanában fog hazaérni. Az orosz határon belefutottunk egy határlezárásba, éppen áramszünet volt, meg valami utat építettek a határátkelőhelyen, több oroszlát kellett várnunk, és hát persze szokás szerint mi előre mentünk a sorba, megelőztük az összes autót, meg az összes buszt, mert legnagyobb fölháborodásunkra leszálltak kb. 6 vagy 8 pusztán emberek, és elég pofátlankodtak a sorompóhoz. Teljesen felháborodtunk, nem is jött engem. Lényeg az, hogy tárcsorogtunk, és akkor volt egy belarusz hölgy, aki egy túravezető volt, beszélt angolul, és elkezdtünk beszélgetni. Tényleg tök jó fej volt, mindenféle összevoltunk ott egymásnak. És amit beszélgetünk, oda jött ez a kislány ebbe a ruhába, ha megnézitek, hát ez a sportruha. És így tuddossa a telefonját elém, mutogatja, hogy nekem is GSM van, nekem is GSM van. Hát mondjuk ránézek, valamelyik buszról mosztált le, GSM van, ki a fenét érdekel, és mi a fenét pofátlankodik ez itt, hát beszélgetek éppen valakivel, hát hagyjon meg békén. Aztán kis csemélet egy darabig mutogatta, aztán elment, és akkor meghallottunk valami motorhangot, tehát jelezett, hogy GS van, oda nézünk, hát a kis csaj jött. Egy GS-sel. Ilyen felszerelésben. Aztán ez már az orosz határon volt, több oroszlát kellett várni, mire át tudtunk elni, egy 6-7 órás átkelés volt. Úgyhogy volt időnk ott kicsit beszélgetni. Említettem, hogy elég pofátlankodtak az emberek, és ugye ezt leginkább az üzbék határon, első üzbék határ belépéskor észleltük, és ott találkoztunk az Orr nevű sráccal. Azt kell tudni a fazonról, hogy valami nagyon csúnya motorbalesete volt, olyan fejsérülés kapott, hogy emlékezett kiesései vannak. Elmondása szerint sokszor nem tudja, hogy éppen hol van. Ennek én elindult egy ilyen meglehetősen hosszú útra, egyedül. Hihetetlen a fazon, nagyon jó fej volt. Milyen jó neki, nem tudja, hogy hol van, tök jó. Nem izgul, hogy hol van. Nem izgul, hogy mi vár rá, érted? Nem emlékezett, amikor elindult. Ez a baj össze a tábla, Találkozásaink egyike, mi csak úgy hívtuk, hogy Gágá, ez a, nem tudom pontosan kiejteni, nem is meg sem próbálom, hogy milyen nevű csesőr, 2 is látható belőle, szóval a lényeg az, hogy minden este gágogtunk, amikor csak tudtunk. És a találkozások, már említettem nektek az oroszokat, nagyon jó fejek voltak ezek is itt. Épp az a nagyon szép szállás, ami Kalajkumban volt, ott az a szép folyó, amit az előbb láttatok, majd beleölik a Páncs folyóba. Hát esténként együtt vacsoráztunk, beszélgettünk, útközés többször összefutottunk, ha bárkinek baja volt, akkor segítettek, majd erre is lesz egy példa. Volt egy különálló orosz srác,
Ez valami CB 500 vagy a ehhez hasonló Honda, a srácnak friss jogosítványával, utcai motorral elindult a Pamir Highway-en. Hát nem volt egy jó ötlet. Itt éppen az történik, hogy valami leszakadt a motorjáról, a gyömöszöt segített neki, de mielőtt még ezt megtette volna, akkor mi nézegettük a motort, a gyömöszön meglátta, hogy térdelünk a motornál, mondta, hogy egy kicsikét maradjunk már úgy, akkor csinálj egy fotót, hogy imádkozzunk a Hondának, hogy bírja ki az utat. Még egy érdekesség, az első srác, ez a kék pulóban, ő pedig egy szerb, George-nak hívják. Ezen a szálláson egy szobában aludtunk, és képzeljétek el, hogy olyan hülye dolgokat csináltak az úton ebben a térségben, nagyon sok helyen, ami előfordult, hogy bementünk mondjuk egy benzinkútra, megtankoltuk a motorjainkat, oda mentem fizetni, és kifizették el a gyömösznek a tankolását is. Na ezt olyan szinten fokozták ezen a szálláson, hogy amikor megérkeztünk, ez a srác már bent volt ebben a szobában, ő volt az első lakó, minket még rátettek, és reggel, nem is tudom, valahogy beszélgetünk, menjünk reggelizni, meg hogy akkor menjünk fizetni, és mondja a George, hogy nem kell, már ki van fizetve. Bocsánat, nem is ő mondta, a tulajdonos mondta, hogy nem kell fizetni, mert már ki van fizetve. És mondta, mi van? Hogy ki van fizetve a szobán? Hát ugye George-nak ő leszámlázta. A George meg kifizette. Hihetetlen. Hát aztán persze adottuk neki a pénzt, nem akarta elfogadni, de mondtuk, hogy szó se lehet róla. Hát eleve egyedül van mi ketten, miért fizet két ember után. De hogy ez teljesen normális a abban a térségben, ami aztán abszolút érthetetlen, hogyha bemész a boltba, és ketten vagytok, akkor, és külön vesznek valamit, akkor mind a kettőt egyikőtök akar kifizettetni. Fogalmam sincs, hogy ezt miért csinálják. Az egy lengyel biciklistác volt valahol útközben, beszélgettünk, rengeteg biciklis egyébként. Hát, nagyjából szerintem szinte fele-fele arányban biciklisek és motorosok közlekednek ezen az úton. Mint kiderült egyébként, majd később lesz egy ilyen kép, amikor meginterjúvolt bennünket a helyi tévé, és ott a riportár mondta, hogy tulajdonképpen ők a biciklisekről készítenek egy riportfilmet, de motorosokat is megkérdeznek, mert hogy a dolog lényege az, hogy a kerékpárosok számára a Pamir Highway-t leküzdeni, az olyan szintű terhelés, mint a hegymászóknak a Mount Everest megmászása. Nekem van egy barátom, aki 2-3 éve megjárta a biciklivel a Pamir Highway-t egy 20 éves csajjal. Ez egy 40-es csávó, aki maratonokat fut, de hogy ők Magyarországra elmentek, és sokat bicikliztek rajta, néhány hétig. Rengetegen vannak. És ez most már teljesen üzletszerűen, tehát azt lehet látni, hogy a repültereken is szállítják a kerékpárokat, óriási nagy tömeg jár oda egyébként biciklizni. És akkor közben a csaj 40 éves lett, vagy mi? Nem, a Picó az tanár, egy testnevelés számítástég, és hogy az egyik tanítvány, aki mellé, de hogy Izland, ők mindenhol jártak a világon, és az a csaj ez már fölnőtt hozzá. De hogy ilyen nagy, hogy ő egy magának megneve. De hogy ott volt a feleség, mindegy, szóval hogy a feleség meg a csaj váltották egymást, a fiú meg végigment a nagyon hosszú. És még mindig a biciklizésről beszélünk? Igen. És még mindig De hogy biciklivel én azt az előadást is meghallgattam, hogy teljesen más kihívás van. Nem. Mondd ki valaki. Figyeljetek ide, elképzelhetetlen, hogy én nem is értem az embereket, hogy hogy a bánói tudják ezt megcsinálni a biciklivel. Döbbenet. A kedvességre jellemző. Valamelyik hegyről éppen leértünk valami völgybe, tök fáradt voltam, megálltunk, és ahogy megérkeztünk, pont ott egy autó ezzel a nénikével, meg a családdal, és tényleg az volt az első, hogy még le se szálltunk a motorra, már szaladt oda, hozta a kis szajtrát, tele volt süteményekkel, cukorkával, rengeteg édességet tesznek egyébként, döbbenet. De hogy szó nélkül jön oda, és már tolja az arcod, és egyél, kész inni valamit, hát hihetetlen egyszerűen. Szinte könnyet fakaszt az ember szeméből, hogy mennyire kedvesek. Találkoztunk egy olasz családdal, térdel a zöld pólós fickó, mellette a felesége, mellette a lányuk, és a gyömöszt átöleli a kék pólóban a fiúk. Nagyon jó fejek voltak ezek, és de ahogy haladsz az úton, ugye látsz valami érdekességet, megállsz, fényképezel, fotózol, és ők is ugye ezekkel a jeepekkel jöttek.
és nagyjából ugyanazokon a helyeken álltak meg, mint mi, és akkor mindig szóba egyettük, beszélgettünk, és akkor mondta a fickó, hogy hát jövőre ők is jönnek a fiával, meg kiderült, hogy motoroznak egyébként. Nem tudom milyen motorikon, azt már nem is kérdeztük meg, csak mondták, hogy mindenképpen ide el fognak jönni. Meg nagyon, tényleg olyan barátságban, hogy üdvözöltek bennünket minden alkalommal. A Bibi Fatima nevű helyen, ahol megszálltunk, ott ugye van egy fürdő, ez cél volt, hogy azt meglátogassuk, és ott is egy ilyen úgynevezett homestay-ben szálltunk meg, ugye egy családnál, mondjuk Cimmer Feri. Annyira sokan voltunk az oroszokkal, hogy az összes szobát ide kellett, hogy adják nekünk, meg összerakosgattak bennünket is mindenkit mindenkivel, nem is tudom, mi is aztán pont az Alexel egy 500-as rondás gyerekkel aludtunk egy szobában. A család egyik része az előszoba részbe sátorba, a gyerekek, a másik része, akinek már semmiféle hely nem jutott, azok meg 2 csípben aludtak, a nagymama meg a kisebb gyerekek. Hihetetlen. Tehát tényleg minden fület meg kell ragadniuk, és olyan boldogok voltak, hogy ennyi ember száll meg náluk egy éjszaka, hát ez mind tehát fantasztikus élmény volt nekik is, meg nekünk is, hogy ilyet láttunk. Ezzel előbb említettem, hogy a helyi tévé meginterjúolt bennünket. A Gyömöztől kaptam egy pólót, majd itt a prezentáció végén lesz róla egy fénykép. A hátára elkészítette a térképet, amelyik útvonalon haladtunk, és ez nagyon hasznos volt, mert hogyha olyan helyen voltunk, ahol nem tudtuk magunkat megértetni, hogy honnan hova vagyunk, mert nem beszéltek angolul, meg magyarul sem általában, akkor csak megfordult a Gyömöszt, és akkor mutogatta, hogy na, itt a hátamon, hogy honnan indultunk, és hogy hova tartunk. Üzbék-kirgiz határon találkoztunk új-zélandokkal, akik Angliában vettek egy ilyen szutyok autót, szándékosan egy ilyen lepukkant valamit. Egy 3-as motorja van, förtemes ápadó volt a motorja, a hegyeken alig-alig tudott felmenni. Hihetetlen, de nagyon-nagyon jó fejek voltak. Gyakorlatilag 4-en voltak, 2 pár, 2 férfi, 2 nő. Nagyon jó pofák voltak, majd később is találkoztunk velük. Meg ott van ugye Alexnek a motorja, ez az 500-es, amit említettem. Itt látható a 2 német srác, akik Afganisztánon keresztül érkeztek, tehát ők úgy jöttek, hogy Irán, Afganisztán és akkor úgy föl Tadzsikisztánba. Beöltöztettük őket ezekbe a népviseletes sapkákba, egyébként itt fönt vagyunk egy tónál, arról is majd később lesz valami. Itt meg a helyi csávók, akik ők kirgizek. Igen. Itt a kép érdekessége az, hogy amikor nap végére már, ez ilyen délután volt valamikor, majd délutánra általában elfáradtunk, és hát volt olyan, hogy nem tudtam megfordulni az úton. Defektet kapott a Gyömöszt, csak meg kellett fordulnom az úton, és egyszerűen már olyan fáradtam, hogy nem tudtam normálisan megfordulni egy kanyarral, kicsit lementem az útról, és egyből ilyen vulkániszerű hát nem is tudom, homok meg köves rész volt, azon elásta magát a motor, és még érdekesség, amit láttok, ez a növény, ez képzeljétek, olyan kemény volt, hogy megtámasztotta a motort. Oda mentem, és ráléptem, majdnem kiszúrta a cipőmnek a talpát. És hát itt az, amikor ugye a Gyömösz defektet kapott, és az én motoromnak a sztenderével próbálja befejteni a gumit. Egyébként ugye így a barátságok volt. Az oroszok ugye itt éppen utolértek bennünket, és próbáltak segíteni a Gyömösznek, megkukaszolták a gumiját, de kb. 1 kilométerig tartott, aztán kilőtte, nem tartott jól ez a kukac. Úgyhogy le kellett fejteni a gumit, és akkor még az volt a szerencsém, hogy Gyömösz egyébként gumis műhellyel rendelkezik, tehát ő gumikat is, tehát gumis, meg mellett a szobafestő, és a kettőt együtt csinálja. Tehát neki abszolút mondjuk úgy, hogy vérében van az, hogy gumit javítson. Ez is egy jellemző kép. És ugye itt volt, ahol a Gyömösz defektet kapott. Nagyjából, amikor az oroszok elmentek, onnantól kezdve egy ilyen 3-3,5 órát töltöttünk itt. Egyetlen árva lélek nem jött erre. És hogyha megnézitek, ugye volt nálunk sátor, de ilyen helyen az ember nem szívesen sátoroz, hiszen se egy árnyék, se egy normális hely, ahol nagyon félre tudnál húzódni. Nem beszélve arról, hogy elképesztő jeges szél fúj ezeken a területeken. Tehát itt is olyan nagyjából 4000 méter környéken vagy,
hiába süt a nap, nagyon hideg szél fúj. Hát ez egy folyóátkelés, ahogy haladunk ugye a Kirgiz határ felé, és ez az az engedély, amiről beszéltem, tehát ennek az engedélynek kell a birtokodban lenni ahhoz, hogy át tud lépni ezen a határon, amit itt láttok. Így néz ki a határátkelő. Kirgizisztán és Tadzsikisztán a 90-es évek önállóságát követően folyamatos határvitában van, ezért van egy 25 km széles senki földje, és nem tudnak megállapodni azon, hogy hol húzódjon a határ. Több száz kilométeres határszakaszon vitatkoznak, hogy melyik rész kihez tartozzon. Egyébként, mint általában szokott lenni, ez egy vízben gazdag terület, és hát ugye azon megy az adott kapok, hogy kihez tartozzon, ki birtokolja a vizet. Az első faluig eljutottunk, hogy átértünk a határon, és ezt azért kiszedtem ezt a fényképet, mert nagyon nem látszik talán, de a hölgynek a kezében, ami tál van, azon egy birka vagy kecskefej van. Dolog másik érdekessége, hogy az ausztrálok ugyanakkor értek oda a határa, mint mi, és kiderült, hogy nincs az a határátlépésre engedélyük. És hát mondtam nekik, hogy figyelj, lehet, hogy nagy szívás, mert én erről láttam egy videót, hogy egy srác 2 napot rostakoltott a határa, nem engedték át az engedély nélkül. Úgyhogy lehet, hogy nektek itt lesz gondotok bőven. Másnap reggel találkoztunk velük, hát kiderült, hogy a baksis az mindenütt működik. Azt mondták nekik a határon, hogy ebbe az étterembe kell jönniük, itt kell megfizetni az illetéket, hogy hát engedjék őket. Hát valószínűleg az történt, mint azt én elfelejtettem elmondani még az előző évben, hogy amikor beléptünk Üzbegisztánba, akkor elkértek tőlünk 20 euró vagy 20 dollárnak megfelelő összeget, és azt mondtuk, hogy nincsen helyi pénzünk, nem baj, akkor jó az a dollár, az sincs, eurónk van. Az is minden 20, tehát tök mindegy volt, hogy euró vagy dollár, 20, ember kihúzta a fiókot, belehajította, és kérdeztük, hogy mi ez? Hát mondta, hogy ez útdíj, ezt meg kell fizetni. És amikor léptünk ki, bocsánat, ez a Tadzsik határon volt, elnézést, bocs. A Tadzsik határon belépéskor volt ez, majd a kilépéskor, amit az előbb láttatok határt, ott föltették a kérdést, hogy megfizettük-e az útdíjat. És mondtuk, hogy persze, természetesen, itt van a papír róla. Mondja a határon, hogy hát az nem jó, ezért nincsen pecsét. Na akkor egy aztán rögött, ha az enyémben van, oda tolja. Igen, azonban, de ez sem nem érdekel, akkor is 20 eurót tessék fizetni. És ez is ugyanúgy landolt egy nagy fiókba. Tehát gyakorlatilag a baksis az működik mindenütt. Ha akarsz, ha nem fizetsz. Annak ellenére, hogy a Pamir Highway volt az úti cél, a dedikált úti cél, ez csak később realizálódott bennem, hogy az igazi szépség és az igazi olyan élmény, amit szerettem volna megélni, az Kirgizisztánban ér bennünket. Itt majd több ilyen kis videót láttok, meg fényképeket, ahol azt próbálom érzékeltetni, hogy milyen elképesztő szépség ez az ország. És tényleg azt kell mondanom, hogy maga a Pamir Highway abban az értelemben egyfajta csalódás jelentett számomra, hogy nagyon gyorsan végigszaladtunk rajta. 5 napos út volt, ugye Dushanbéban, a Bajkaluszban a srác elmondta, hogy ide menjetek, itt szálljatok meg, ott tegyetek, stb. És észre se vettük, hogy tulajdonképpen végig suhantunk azon az útvonalon, ami persze szép volt, de nem volt olyan elképesztően, döbbenetesen szép, mint amit ezután Kirgizisztánban láttunk. Itt még a két érdekessége az, hogy egyébként a kínai határtól nagyjából 30 km-nyire haladunk több száz kilométeren keresztül, és utólag néztem ennek utána,
hogy mi is volt az, amit én láttam. Láttam elég hosszan kerítést. Kerítés mellett egy helyen katonákat láttunk, neki integettünk, és látszott rajtuk, hogy nagyon nem integetnek vissza, elég vagorváknak tűntek, úgy a távolból. Nem értettük, hogy miért. Az a helyzet, hogy a kínai-kirgiz határ mentén elég hosszan egy olyan övezetet hoztak létre, ahova nem lehet belépni. És ez a kerítés hivatott azt meggátolni, hogy bárki is oda betévedjen. Úgyhogy ennek voltunk tanulni, tehát láttuk ezt a kerítést. Kínában ilyen formán nem láttunk át. Útközben egyszer megálltunk, nagyon sok helyen árultak mindenféle gyümölcsöket, itt a kislánytól vettünk sárga, mi ez? Sárga malackot, aztán megkért, hogy a sisakot vagy vegye föl, hát nagyon boldog volt, aranyos volt a kislány. Nagyon nagy boldogságot, hogy vett. Ja, ugye csak vödörszámmal adták ezeket a gyümölcsöket, nekünk megkért egy 4-5 szem, hát megvettünk egy vödörrel, kivettünk vele 4-5 szemet, aztán visszaadtuk a vödör gyümölcsöt, mondtuk, hogy nem tudunk vele mit kezdeni, hát elvinni nem tudjuk magunkkal, aztán megmutattam később, hogy miért nem próbálkoztunk ezzel, hogy elvigyük. Úgyhogy megettük a 4-5 szemet, visszaadtuk neki a termést, és kifizettük persze az egész vödörét, sőt, még többet is adtunk neki egyébként. Ez már csak úgy érdekességként, hogy milyen helyeken jártunk. Útközben egy ebéd, és aztán itt majdnem vége lett az utóbnak, na ez az én hátsó gumim, és hát itt azért vakartam a fejem rendesen, mert hát itt tényleg úgy tűnt, hogy ha ezen nem tudunk segíteni, akkor innentől kezdve fölteszték a motort egy trélerre, aztán mehetünk haza, mert gyakorlatilag ezt nem tudjuk megoldani. Úgyhogy vertem a fejem a falba rendesen, hogy ott hagytam azt a használt gumit. Ne tegyétek, vigyetek magatokkal, bármilyen kopott, van az a helyzet, amikor már nem tudsz mit tenni magaddal. Nagyjából 2000 kilométert ment ez a gumi, valami kivágta. Ugye említettem nektek, hogy a új-zélandiak milyen jó fejek voltak. Amíg álltunk ott és néztük, hogy mit tudunk tenni a gumimmal, ezek elmentek mellettünk, persze megismertük az autót, eléggé föltűnő jelenség. Ők is megismertek bennünket, hogy túlhaladtak, akkor visszafordultak, visszajöttek, és egyből üdítővel kínáltak. Mondták, hogy van kompresszoruk, segítenek bármit, amit tudnak. Hát végül kiderült, hogy nagyon nem tudnak, tehát nekünk is volt kompresszorunk, nem ez a baj egyébként, hanem az, hogy mint tudjátok, ki kell pukkasztani a gumit, hogy tehát megfelelő nyomást kell neki adni ahhoz, hogy kipattanjon a széle, és akkor azzal vagytok bajba igazándiból, hogy hiába van kompresszorotok, az olyan gyönge teljesítmény, hogy nem fogja kipattintani a gumiszélét. Itt aztán nagy gyömesznek be kellett vetni mindenféle trükköt. Próbálja kipattintani a szélét. És ez nem viszont, ez tényleg elég hogy mondjam, éles helyzet volt. Mégpedig azért, mert ugyan a képen nagyon nem látszik, de itt egy lejtőn vagyunk. Tehát arra lefelé az autóval ott van egy lejtő, és az autó mögött meg van egy még durvább lejtő. Hát hogyha itt ez a gumi, vagy ez a kerék elszabadul és elgurul, akkor jó esetben nem üt agyon 3 családot személyautóval, de úgy elgurul, hogy a büdös életben meg nem találjuk. Aztán ez egy vicc, ez a toll, ez egy szarkatoll, ez visszanyúlik még régi időket, 19-20 környékén volt egy barátom, aki sajnos Covid-ban meghalt, az Inas, és az Inas meg egy harmadik barátunkkal elmentünk Albániába motorozni, és a Rábai Zoli barátunknak a hátsó, nem is tudom, dolgai, amik föl voltak kötve a motorra, azok mindig szara szétálltak, mindig elhagyott valamit, hol a kabátját, hol a vízes balonját, mindenféle szírszart. Én azt mondta rá, hogy már megint készül a szarkafészek, és akkor ezzel hülyeskedtünk, hogy a szarkafészek van a motorunkon. Ez a toll egyébként a mai napig megvan, gyömesznek a műhelyében. Ugye láttátok, hogy mekkora vágás volt a gumimon. Nem tudtunk más tenni, ott helyben a gyömösz annyira meg tudta oldani a dolgot, hogy egy kisebb foltot tett rá, de azt láttuk, hogy nem biztonságos a dolog, tehát nem is nagyon tudtuk felfújni a gumit, nem mertük, mert elkezdett kidurodni a folt. Végén
újra szétszette, tett bele a belső gumit, mert az hál' Istennek volt nála, és a folttal, meg a belső gumival a következő városig, az Os nevű városig eljutottunk, ez egy ilyen nagyobb város volt, és ott elmentünk egy gumishoz. Az az érdekesség a dolognak, hogy amit itt láttok a képen, ezek konténerek, és végig ezek csak gumisok. Tehát itt nagyjából egy olyan minimum 50-60 gumis egymás mellett. Fogalmunk sincs, hogy az üzleti dolog ez hogy jön ki, hogy ha ott laksz, és van 50-60 gumis, akkor honnan fogod kiválasztani, hogy neked melyik a kedvező, vagy ki a jó gumis. Honnan fogod tudni, hogy melyikhez kéne menned. Nem értjük ezt az egészet. Minket egyébként nagyon megviselt ez a dolog, hogy először is nem találtunk olyan gumist, aki hajlandó lett volna megjavítani a guminkat. Mindenki csak autógumit akar cserélni. Tehát mondták, hogy cseréljenek gumit, de javítani nem javítanak. Úgyhogy elég sokat steppeltünk, mire találtunk valakit, aki által kamion gumikat javít, és akkor ő hajlandó volt megfoltozni a gumit. Onnantól kezdve már úgy nagyjából mondjuk úgy, hogy nagyobb biztonsággal tudtam használni a gumit. Persze akkor sem tett fölfújni, mert mégiscsak egy foltozott gumi, tehát azért az a vágás az óriási volt. Ugye jellemző kép, fagyi automata, meg a üdítőautomata. Hát, mindenkire rábízom, hogy így belőle, vagy nem. Na és akkor ugye beszéltem itt az elképesztő látványról, hát itt komolyan szinte könnyek voltak a szememből. Azért tettem ezt a zenét ezzel, mert valóban ez a szám volt végig a fejemben. Tehát ilyen hangtapadásra, vagy hogy nevezik ezt, amikor folyamatosan mindig ugyanaz megy a fejedben. Fantasztikus. Tehát egyszerűen gyerekek, ez a látvány, ez döbbenetes volt. Ide följutottunk, hát ezt nem is tudom, hány ország keresztül mentünk, szerpentineken keresztül. Döbbenetes volt, komolyan. Ezért is azt próbáltam érzékeltetni, hogy mennyire széles spektrumú hegyvidéket láttunk. Majd lesz még egy-két másik ilyen. Döbbenet. Tehát egyszerűen Kirgizisztán tényleg erről szól, hogy szebbnél szebb hegyek. És hát ugye szintén egy homestay, ezt teljesen föl voltam háborodva, hogyha megnézitek nektek baloldali, az volt a gyömösz ágya, és ő Gucci-t kapott, eredeti Gucci-t, én meg csak valami helyi szőttest. És ugyanúgy kellett fizetnem. Micsoda felháborító dolog. A szállásokhoz járt reggeli vacsora, ez épp a vacsoránk, és ez úgy néz ki, hogy megszállsz egy ilyen helyen, és amit a család eszik, abból kapsz te is. Fantasztikus volt. A kenyér, amit ott egyébként frissen sütötték, az valami döbbenetesen finom volt. Nagyjából ilyen gulyásleveshez hasonló valamit kaptunk, gyümölcsöket. Abszolút. Ennek a hágónak a nevét sajnos nem sikerült utólag előkerítenem. Ez is valami döbbenetes szépségű volt. Tehát azt kell tudni erről az útról, hogy reggel elindultál, és nagyjából 2-3 hegyvonulaton kellett leküzdened, mind a 2-3 hegyvonulat teli szerpentinekkel, és szebbnél szebb hágókkal, szebbnél szebb hegyekkel. Azt hiszem, hogy mindenféle dicsekvés nélkül mondhatom, hogy rengeteg helyen megfordultam már a motorozásom során. Bejártam Nyugat-Európa nagy részét, Törökországot, Grúziát,
De ehhez hasonló helyeket nem igazán láttam még. Tehát leírhatatlan szépségű hegyvidékeken mentünk végig. Elképesztő mélységű szerpentin. Ezeken a helyeken, amiket itt láthatok, ezek egyik sem aszfaltú, tehát mindegyik durvás út. Technikailag abszolút nem nehezek, tehát teljesen jól járhatók, de nem aszfalt útvonalak. Haladtunk az Songkul tó felé, és itt is egy 3300 méteres hágót meg kellett másznunk, ahhoz, hogy bejussunk abba a völgyvészbe, amit ezek a 3500 méteres hegyek ölelnek körbe, és középen egy tó helyezkedik el. Itt találkoztunk egyébként a két némes sráccal, akiket már az előbb említettem. Itt volt az a éjszakánk, amikor jurtában aludtunk. Egy jurtatábor, ezek ugye turisták részére létező jurtatáborok, amikről beszélünk. Itt meg az az érdekesség a dolognak, hogy mint látjátok, ilyen fehér kövekkel van körülvéve a terület, és itt őrkutyák vannak. A területet ugye bejárják a lovak meg a tehenek, és amikor egy jószág elkóborol és ezen a köves és a kőkerítésen belül kerülne, abban a pillanatban rohannak a kutyák és kizavarják a tehenet vagy a lovat. Marha jó látvány, tehát valami jól őrzik a területeket a kutyák. Így néz ki egyébként belülről a turistáknak elkészített sátor, vagy jurta. Ugye azt tudják, hogy a helyiek a földön alszanak. Tehát ezt kizárólag az ilyen puhányoknak, mint mi vagyunk, ilyeneknek készülnek ezek az ágyak. Vannak kályhák a jurtákban, és van egy ember, akinek az a feladata, hogy este végigmegy és minden jurtába begyújt. Nagyjából egy 3-4 órát fűtenek, és ez teljesen jó kihúzza reggelig a verret. Tehát, hogy tökéletesen jó, komfortos körülmények között tudsz aludni, de azért baromi vastag takarókat adnak. Reggelre gyakorlatilag ilyen 0 fok környéken van a hőmérséklet kint.